Sziasztok! Az ideges női emésztőrendszer veszélyeiről szeretnék nektek beszélni, azaz mi köze a stressznek az emésztőrendszer működéséhez, és miért minket, nőket ér különösen nagy stressz, és miért mi vagyunk ezáltal leginkább érintettek emésztőrendszeri panaszok kapcsán, és kevésbé vannak a férfiak. Hogyan kapcsolódnak először is az emésztőrendszeri panaszok az én területemhez, az én foglalkozásomhoz? Én anyagcsere egyensúly tanácsadással foglalkozom, és anyagcsere egyensúly helyreállításával segítek fogyási nehézséggel küzdőknek és fáradtsággal küzdőknek, hogy visszaszerezzék a testsúlyuk feletti kontrollt. Azért ezzel a kettővel együtt, hogy fogyási nehézség és fáradtság, mert hogy mind a két probléma az inzulin háztartás zavarából adódik, ez lenne az anyagcsere egyensúly felborulása mögötti hormonális kiváltó ok, és oda vezet ez a hormonális probléma, hogy akadozik a szervezetnek a sejtszintű energia ellátása. Nem vagyunk képesek a zsírpárnákból energiát mozgósítani, ezért nem tudunk fogyni, maradunk zsírgyűjtő anyagcsere állapotban, és maradtásunk a fáradtság, az enerváltság a hétköznapokban. De azt is tudni kell, hogy nincsen optimálisan működő anyagcsere, optimális bélflóra nélkül, tehát nekem az, hogy milyen az ügyfélnek a bélflórája, egy nagyon fontos kérdés lesz a munkámban. És azt vettem észre, hogy mindenki, aki eljut hozzám, és olyanok jutnak el hozzám, akiknek problémája van, már mindenféle fagyókúrát kipróbáltak, és falakba ütköznek, mindenkinek van valamilyen emésztőrendszeri panasza. Ez pedig jelzés értékű abból a szempontból, hogy a bélflórával valamilyen probléma van. Mert hogy ahhoz, hogy optimálisan működő bélflórád lehessen, a következőkre kell nagyon odafigyelni. Elsősorban a táplálkozás, és mindenkinek ez jut elsőként eszébe, hogy akkor együnk rengeteg rostot. És ez nagyon jól is van így, mert ez alapfeltétele annak, hogy működhessen ez a rendszer, tápanyag kell a bélflórádnak, és rostokat esznek. Ez odáig rendben van, de nem mindegy, hogy milyen emésztőrendszeri körülmények közé kerül ez a táplálék. Fel tudod-e egyáltalán dolgozni? Azt a bélflórát táplálod-e, ami az egészségedhez szükséges? Mert hogy a rossz bacik is szeretik ám a rostokat, tehát nem szelektív az a répa, amit megeszel, nem egy szelektív tápanyag. Nagyon számít a bélflórának az is, hogy milyen környezetet biztosítunk neki. Ha nem megfelelő a környezet, olyan baktériumok szaporodnak el benned, és olyan területeken, ahol semmi keresnivalójuk nincsen. Tehát első lépésként én úgy gondolom, hogy inkább a környezettel kell kezdeni. És ezt mutatja az is, hogy emésztőrendszeri panaszokkal érkeznek hozzám az ügyfelek, mert hogy itt már probléma van. Egy problémás emésztőrendszerbe behajigálni mindenféle rostot, nem biztos, hogy a megfelelő hatást érjük el. Van, akinél ilyenkor csúcsosodik ki igazán a puffadás, a székrekedés, a hasmenés, tehát kicsit, mintha felerősítenénk a problémát. Tehát első lépés az emésztőrendszeri regeneráció és a körülmények helyreállítása. Nem sokat tudunk vele kezdeni, de neked tudnod kell magadról, hogy milyen starter kultúrával indulsz. Azaz, milyen baktériumflórát kaphattál te az indulásnál, mi történt veled a szülőszobán. Természetes úton jöttél a világra, lehetőséged volt a szülőcsatornán áthaladni és összegyűjteni mindenféle laktobacilluszt, ami a lehető legjobb nekünk, vagy császármetszéssel jöttél a világra, vagy milyen volt életed első néhány éve. Sokat voltál zárt térben, állandóan antibiotikumot kellett szedjél különböző okokból kifolyólag, vagy sokat voltál a szabadban, esetleg volt háziállatotok is, ezek mind befolyásoló tényezők, szoptatás. Kaphattál-e anyatejet, vagy tápszert kaptál, mert hogy az anyatejnek is nagyon gazdag a mikroflórája, és nagyon-nagyon sok prebiotikum van benne, tehát értékes rost, ami táplálja azt a kis alakuló közösséget. Ezt tudnod kell magadról, mert más lesz a rizikód az emésztőrendszeri panaszok és egyéb bélflórával összefüggő problémák kapcsán. Másképp kell beleálljál ebbe a problémába. Milyen emésztőrendszeri panaszokkal találkozom én a munkám során? Hát a leggyakoribb a puffadás, aztán a székrekedés, és talán a reflux, hogyha így
sorban kell őket mondani előfordulás szerint, de hasmenés, teltségérzet, vagy egyszerűen csak egy diszkomfort, ez az érzem, hogy valami nincsen rendben, nem fekszik úgy az étel, ahogy kellene. Mit csinálnak az ügyfelek elsősorban? Hát tüneti kezelésekhez nyúlnak, ami nem probléma, hiszen ha van egy nagyon kellemetlen panasz, akkor a stressz a szervezet számára, attól szabadulni kell. Rendben van, hogy beveszel egy szélhajtót, egy hashajtót, egy hasfogót, mikor, mi kell. Savcsökkentő már másik kérdés, mert ott átalakítod ám azt a környezetet, amit rendben kellene tartani, a negatív irányba dolgozik, de alkalmanként lehet, hogy lesz rá szükség, mert borzasztóan meg tud kínozni egy reflux. Arra kell nagyon odafigyelni, hogy a tüneti kezelés ne fedje el a kiváltó okot, tehát ne gondold azt, hogy azért, mert nem fáj, mert nem érzem, akkor nekem most már nincs is dolgom. Nagyon sokszor ez történik. Látom az ügyfeleknél, van egy állapotfelmérő kérdőív, amivel tesztelem az anyagcsere egyensúlynak a meglétét, vagy a hiányát, és van egy kérdés ebben a kérdőjében, hogy milyen gyógyszert szedsz. Valaki beírja, hogy savcsökkentő, ráadásul valami prazolra végződő cucc, ami protonpumpa gátló közzé tartozik, gyakorlatilag a legkárosabb és legerősebb ezek között a gyógyszerek között, majd az emésztőrendszeri panaszokra vonatkozó kérdésnél nem jelöli meg a refluxot. Mert hogyha nem fáj, akkor nincs is. Na ez viszont probléma, mert akkor nem tudunk vele foglalkozni, vagy nem tudsz vele foglalkozni, hogy ezzel valamit csinálni kellene. Tehát ne fedjük el ilyen szinten a tüneteket. Majd limitáló étrendeknek a bevezetése szokott a következő lépés lenni a megoldási stratégiában, mi okozza a problémát, és akkor azt hagyjuk el az étrendből. Amíg olyan dolgok kerülnek elhagyásra, amik nem szolgálják az egészségedet, cukortartalmú dolgok, feldolgozott ételek, péktermékek, egyáltalán a glutén vagy a tej, bár a gluténnél már mellé lehet nyúlni, mert nagyon sok gluténmentes termékben is vannak emésztőrendszert károsító anyagok, hogyha hallottál már a leptinekről, akkor ez egy nagyobb vegyületcsalád, ahova a glutén is tartozik, és ugyanúgy vannak ilyen típusú vegyületek a kukoricában, ugye ez szokott lenni a gluténmentes termékeknek az alapja a kukoricaliszt, tehát halottnak a csók egy picikét. A tej elhagyásának is van értelme, de ne a puffadás legyen rá a motiváció. Az inzulinháztartás befolyásolja például a tej, tehát anyagcsere szempontjából egy jó dolog, hogyha elhagyod a tejet, de amikor valaki már elkezd a rostforrásokat elhagyogatni, mert észreveszi, hogy a K betűsöktől neki problémája van, ugye karalábi, káposzta, kelbimbó, karfiol, akkor ott már probléma van, mert funkcionális összetevők esnek ki az étrendből, olyan összetevők, amik táplálhatnák a bélflórát, semmi baj nincsen velük, a probléma az emésztőrendszereddel van, a probléma a te reakcióddal van ezekre az összetevőkre. És hogy miért több nőt érint, mint férfit ez a probléma, ugye már árulkodó volt a cím is, hogy ideges női emésztőrendszer, tehát itt a stresszel lesz alapvetően a probléma, de mi köze van a stressznek az emésztőrendszered működéséhez? Hát az, hogy a vegetatív idegrendszered, a tudatottól független idegrendszer irányítaná az emésztőrendszerednek a működését is. Amikor stressz reakció alatt van a szervezeted, üs vagy fuss, így is mondhatnánk, akkor csökkentett üzemmódban működik az emésztésed. Mit jelent ez? Kevesebb gyomorsav, kevesebb emésztőenzim, kevesebb EPA termelődik, megváltozik a perisztaltika, milyen sebességgel haladnak át rajtad a salakanyagok. A paraszimpatikus idegrendszer, a nyugalmi állapotban működő idegrendszer felelne az emésztésért. Pihenj és emész. Ha a szimpatikus üs vagy fuss volt, akkor a paraszimpatikus a pihenj és emész ága ennek az idegrendszernek. Tehát ezt kéne nekünk bekapcsolni, de mi nők szinte képtelenek vagyunk rá, mert annyi teher nyomja a vállunkat, erről majd fogunk egy pár szót ejteni, következő dián, most csak azt kell megérteni, hogy az idegrendszeri szabályzás szintjén változik meg az emésztőrendszerednek a működése, és ez a gyökérok. Mindegy, hogy mit teszel a szádba, vagy mit hagysz el a táplálkozásodból, amíg ezt helyre nem állítod, addig tartós eredményt nem tudsz elérni.
És akkor nézzük ezeket az emésztőrendszeri panaszokat fentről lefelé haladva az emésztőrendszerben, hogy mivel, hogyan kellene megküzdeni. Mert hogy lehet azért az idegrendszeri funkció helyreállításán túl is dolgozni, illetve amellett kell dolgozni az emésztőrendszeri regeneráció irányába. Tehát ha valamit nem termel meg az emésztőrendszerünk, akkor őt ebben a termelésben támogatni kell, akár kívülről bevinni azokat az anyagokat, amik belőle hiányoznak. Addig, amíg az idegrendszeri szabályzás szintjén is helyre nem áll a probléma, lássuk be, hogy azért ez egy hosszabb folyamat lesz, hogy stresszorokat kiiktassál az életedbe, vagy megtanulj másképp reagálni stressz helyzetekben. De addig is mit lehet kezdeni egy refluxsal? Savcsökkentő bevétele nem a legjobb megoldásra, ugyanis a tünetet elfedi, az alapproblémát nem oldja meg, mert hogy az alapprobléma az lenne, hogy a nyelőcső záró izomnak a záródása nem tökéletes, és ezért lesz egy savas visszacsorgás a nyelőcső irányába. Az a hámszövet, ami a nyelőcsőben van, nem alkalmas arra, hogy ezt a savhatást elbírja. A gyomornak meg se kottyan, ott rendben van. A nyelőcsőben ez fájdalmat, irritációt fog okozni. A nyelőcső záró izomnak viszont a megfelelő záródásra az inger a kellőképpen alacsony pH lenne. Tehát, ha elegendő gyomorsavad van, akkor fog működni ez a nyelőcső záró izom. Neked azért van problémád, mert nincsen elegendő gyomorsavad. Na, erre beszeded a gyomorsav csökkentőt, és akkor még kevesebb gyomorsavad lesz. Tehát elvágod magad a lehetőségtől, hogy megold az alapproblémát. Ráadásul az, hogy nincsen elegendő gyomorsav, az alapvetően rengeti meg az egész szervezetednek a működését. Nem csak átalakítja a környezetet az emésztőrendszeredben, mindjárt megnézzük, hogy hogyan, de például csökkenti a fehérjéknek az emésztését. Hát mi lesz ezzel a probléma? Nem jössz hozzá aminosavakhoz, amiből a te saját fehérjéd majd felépülhetnének. Egyes aminosavak eszenciálisak a szervezet számára, ez azt jelenti, hogy te nem tudod előállítani őket, táplálkozással kell bevinni őket. Hogyha ez nem működik, akkor hiányállapotok lesznek a szervezetben. Mik hiányozhatnak, vagy mihez hiányozhatnak alapanyagok, amik nekünk anyagcsere szempontjából, vagy a közérzetünk szempontjából nagyon fontosak? Hát például a pajzsmirigy hormonnak is egy aminosav az alapja, a tirozin nevű aminosav. Ha nincsen elegendő mennyiségben, vajon lesz elég pajzsmirigy hormon? Nem valószínű. A szerotonin triptofánból állítódik elő, érdekes módon a bélfalban, és kevésbé az idegrendszerben, tehát itt is az emésztőrendszernek a funkciója egy nagyon fontos dolog lenne, de hogyha nincsen elegendő triptofán, akkor lesz elegendő szerotonin. Hogyha ott a bélfallal problémák vannak, vajon lesz elegendő szerotonin? Azt kell tudni, hogy a szerotonin előállításnak a 90%-a történik az emésztőrendszerben. Brutál mennyiség. Vajon jól fogjuk érezni magunkat nélküle? Nem nagyon. A nem megfelelő fehérje emésztés ételérzékenységnek is lehet az alapja. Azáltal, hogy a vékony bélbe kerülő emésztetlen fehérjék bélfal irritációt okoznak, és ezáltal áteresztővé teszik a bélfaladat. Az így kontroll nélkül a vérkeringésbe bekerülő kis fehérje darabkákra pedig reagálhat az immunrendszered. Hogyha ez a kis fehérje darabka mondjuk egy gluténból származik, akkor neked a béláteresztésed is már a glutén miatt lett, mert a glutén is hajlamos arra, hogy ilyen bélfal irritációt okozzon, majd bekerülve a vérkeringésedbe, így lett a gluténfogyasztásodból egy gluténérzékenység. Jó, így szépen összefüggnek ezek a dolgok egymással. Hajlamosabbá tehet téged az alacsony gyomorsav például fertőzésekkel szemben is. Ugyanis minden, amit megeszel, baktériumokkal és vírusokkal fertőzött, ha tetszik, ha nem. Semmi probléma, nem romlott az étel, amit megeszel, tehát amikor már romlott, egy sokkal nagyobb csíraszám van, de akkor is ott vannak már ezek a kis telepek, ezek a kis baktériumok. A gyomorsavnak kellene fertőtlenítenie az ételt, hogyha ez nem történik meg, annak lehetnek messze menő következményei. Hiányállapotok is kialakulhatnak az alacsony gyomorsavnak a táptalaján a szervezetedben, mert hogy fehérjékhez kötötten ott lenne neked a húsban a jól felszívódó cink és a vas és a réz és egyebek,
De hogyha nem tudod leaprítani ezeket az ásványi anyagokat a fehérjékről, akkor nem fognak felszívódni. A B12 vitaminnak is savas közegre van szüksége a felszívódásához. Ennek a hiánya engem azért érint érzékenyen, mert nagyon sokszor találkozok olyanokkal, akik az inzulinháztartási zavarukra nagyon helyesen már szednek egy metformin típusú gyógyszert. Ez a hatóanyag többféle néven futhat, lehet már találkoztál is ilyen gyógyszerekkel, ez az inzulin érzékenységet segít helyreállítani a szervezetben, tehát ő a jófajta gyógyszer ellenben a savcsökkentővel, mert ő itt akadályozza a működést, a metformin éppen segíti. Ugyanakkor fokozza a szervezetnek a B12 ürítését. Na és ha te halmozottan hátrányos helyzetben vagy már gyomorsav miatt is B12 szempontból, akkor ez probléma lehet, hogyha ezzel nem vagy tisztában. És a pótlás is nehézkes lesz, hiszen nem fog felszívódni. Tehát ez egy probléma, és innen kezdődik, hogy alacsony gyomorsav vagy kevés gyomorsav. A nem megfelelő gyógyszerezés, a protonpumpa gátlókat említettem, hogy ők azok a nagyon erős gyógyszerek, amiket sajnos akár tartós szedésre is odaadnak ennek a problémának a kezelésére, és ő nem csak azáltal befolyásolja a szervezetednek a működését, amit most itt elmondok az alacsony gyomorsavval kapcsolatban, de protonpumpa nem csak a savat előállító sejt típusban működik, ugye ezt gátolná a protonpumpa gátló típusú gyógyszer, de a mitokondriumokban is van ilyen kis szerkezet, és a mitokondriumok termelnék neked az energiát, ők a kis energia erőművei a szervezetednek. Ezek a gyógyszerek szervezetszintű negatív hatással vannak rád ezáltal, hogy az energia termelésedet is befolyásolják. Valamint a nem megfelelő gyomorsav mennyiség és minőség kontaminált bélszindróma kialakulásához is vezethet, ami elvisz minket a következő nagyon gyakori emésztőrendszeri panaszhoz, a puffadáshoz. Mert hogy a vékony bélben felszaporodó baktériumok okoznak puffadást legtöbbször, mert hogy ezek a baktériumok ebben a környezetben, ahol semmi keresni valójuk nincsen, nagyon jó kis táptalajt találnak maguknak, ugye a vékony bélben még nem szipolyoztat ki a tápanyagot abból, amit megettél, amikor már vastag bélbe kerül, már nem sok minden van benne, ezek a baktériumok a vastag bélből költöznek fel, és itt nagyon jól érzik magukat, mert itt aztán van kaja bőséggel. Erjeszthető cukrokból lehet szépen gázokat, szerves savakat előállítani, lehet jó kis puffadást, hasmenést csinálni. Na nem akarnak ők kitolni veled, ők csak egyszerűen jól érzik magukat ebben a környezetben, mert hogy megszűnt a savhatás, ami őket a vastagbélben tartotta volna, ami őket elpusztítaná ebben a vékony bél szakaszban, mert hogy itt ezt a pH-t ők nem bírják. Amit még nem bírnak, és hiányzik a rendszerből valószínűleg, ha puffadással küzdesz, az az EPE. Mert ugye az EPE-nek is van fertőtlenítő hatása, az EPE hiánya is hozzájárul ahhoz, hogy legyen egy ilyen kontaminált bélszindróma. A puffadással, illetve a gázképződéssel, a normál gázképződéssel nincsen probléma. Tehát az anyagcserédnek egy mellékterméke az, hogy te gázokat termelsz, de nem mindegy, hogy hol keletkezik. Ha vastagbélben keletkezik gáz, az könnyen távozik, és étkezést követő 2-3 órával jelentkezik csak, vagy esetleg még később, viszont a kontaminált bélszindróma okozta puffadás étkezés után szinte rögtön azonnal fél óra, 1 óra max már jelentkezik, és nagyon nehezen múlik, mint hogyha ilyen se kisebben nem akarna mozdulni semmi, mert hogy nagyon hosszú utat kell bejárjon ennek a gáznak a kijáratig. A vékonybéltől a végbélig az út nagyon hosszú. Ezért azt veheted észre, vagy azt veszi észre, akinek ilyen problémája van, hogy szinte egész nap puffad. És mintha mindentől puffadna, mert hát nem tudja eldönteni, hogy mi okozta a problémát, mert ugye folyamatosan fennáll ez a feszítő, görcsös puffadás, és így nagyon nehéz beazonosítani a kiváltókot, hogyha így gondolkozol, hogy vajon mit tettem amitől. Inkább úgy kell gondolkozni, vajon milyen környezetet alakítottam ki amitől. És akkor ebben nagyon fontos tényező lesz a sav és az EPE. Hogyha táplálkozáson keresztül akarod megfogni a dolgot, akkor
Ezt a kifejezést, hogy alacsony FODMAP, ezt érdemes megjegyezni. Ez egy olyan diéta, ez az alacsony FODMAP diéta, amit csak időszakosan érdemes alkalmazni, mert nagyon megszorító, tehát nem szolgálja az egészségedet, hogyha te folyamatosan kizársz egy csomó zöldséget, meg csomó gyümölcsöt a táplálkozásodból, mert hogy erről lenne szó. Tehát nagyon lecsökkenti ez a diéta az erjeszthető cukoroknak a mennyiségét, és ezáltal kiírtja, kiéhezteti a vékonybélben ezeket a baktériumokat. Én azt szoktam mondani, hogy ez legyen az utolsó megoldás, de ha már táplálkozási megközelítés, akkor ennek még van is értelme. Rá tudsz így keresni az interneten, biztos, hogy mindent megtalálsz vele kapcsolatban, de először legyenek optimális körülmények az emésztőrendszeredben. És ha már említettem az epét, akkor elérkeztünk a következő nagyon gyakori női emésztőrendszeri panaszhoz, a székrekedéshez. Mert hogy a megfelelő epeürítés ahhoz is kell, hogy megfelelően működjön a perisztaltikád, megfelelő sebességgel haladjanak benned előre a táplálék és a salakanyagok is. De hová tűnik az epe, vagy miért nincsen epe? Hát a kérdés az, hogy hová tűntek a zsírok a tálnérról, miért nem eszünk elegendő zsíros ételt? Hát a fogyókúrázók, akikkel én dolgozom, a kalóriák miatt nem esznek elegendő zsíros ételt, mert hogy a zsírnak magasabb a kalóriatartalma, mint a szénhidrátoknak, a fehérjéknek. Ha valaki innen akarja megközelíteni a problémát, akkor logikusnak tűnhet, hogy hagyjuk el a zsírokat, kerüljük a zsírokat, de ennek messze menő következménye van, tehát ne. Állati zsír, telipocak, meleg étel kell ugyanis ahhoz, hogy az epehólyagból a patkóbélbe ürüljön az epe, és kifejthesse ezt a perisztaltika fokozó és fertőtlenítő hatását. Tehát nem is mindegy, hogy milyen zsírt fogyasztasz, mert olívaolaj és kókuszsír hatására nem ürül epe egyáltalán, vagy úgy esetleg valamennyi állati zsír kell, tojás kell. A tojás egy nagyon jó eszköz erre is. 3 tojás elfogyasztására ürül tökéletesen egy felnőtt embernek az epehólyagja. Gondolj arra, hogy hányszor fogyasztasz 3 tojást egyszerre. Vajon mi lehet a helyzet nálad az epe elválasztása, epe ürítése? Ha már elválasztás, akkor ugye májra van szükséged, megfelelő máj működésre, mert a májat termeli az epét, az epehólyag csak tárolja és üríti. De ahhoz, hogy ez a rendszer, ez a termelés és ürítés rendben legyen, ahhoz hormonok is kellenek, hormonok is beleszólnak abba, hogy ez hogyan működik ez a rendszer, pajzsmirigy hormonok is kellenek hozzá. A pajzsmirigy alulműködésnek nem véletlenül a tünetei a puffadás, a székrekedés és a magas koleszterin szint is, mert hogy a koleszterint is epén keresztül üríteni a szervezeted. Hogyha neked pajzsmirigy alulműködésed van, akkor neked problémád lesz az epeürítése is. Tehát emésztőrendszerről beszélünk, meg bélflóra, meg megfelelő körülmények, és már a hormonháztartásnál járunk, tehát nagyon összetetten kell gondolkodni ahhoz, hogy tartós eredményt tudjál elérni. Az ösztrogén túlsúlyos hormonháztartás is hozzájárul ahhoz, hogy megváltozzanak itt az epe ürítéssel, termeléssel kapcsolatos körülmények. Tehát a női hormonháztartással is foglalkozni kell, ha az emésztőrendszerről és az optimálisan működő bélflóráról beszélünk. Nem beszélve arról, hogy ugye én anyagcsere egyensúlyra foglalkozom, na hát az anyagcserének így a karmestere, a pajzsmirigy, és az ösztrogén túlsúly is hozzájárul a fogyási nehézséghez, tehát itt minden egy picikét így összeér. No, de mi kell ahhoz, hogy optimális legyen a máj működésed? Hát a májnak a munkáját nagyon sokféleképpen tudjuk segíteni, oda kell neki adni az alapanyagokat, amivel ő dolgozik. A máj úgy választja ki a méreganyagokat, hogy hozzá kapcsolja őket más anyagokhoz. Látod itt a B-vitaminokat, aminosavakat, flavonoidokat, kéntartalmú vegyületeket, ilyesmikre kell gondolni, és ezáltal teszi őket vízben vagy zsírban oldhatóvá, üríti ki az epén vagy a vesén keresztül. Tehát ezeket az alapanyagokat tessék neki odaadni, vagy táplálkozáson keresztül, vagy táplálék kiegészítőkön keresztül. A felsorolásból a glutationt emelném ki, mert egy nagyon fontos antioxidáns típusú vegyület a szervezetben, ő egy 3 aminosavból álló kis tripeptid, az alapanyagai
a glicin és a cisztein, látod itt a felsorolásban, hogy külön-külön is dolgozik ezekkel az aminosavakkal a máj, de mind glutationba beépítve is használja őket, tehát nagyon fontos, hogy ezek is ott legyenek a kezed ügyében, hogyha a májadról gondolkozol. Nincs itt a dián, de a Mária töv is jut mindenkinek elsőre eszébe, hogyha májról van szó. Na, a máj működését úgy támogatja a Mária töv is, hogy megemeli a májban a glutation mennyiségét, tehát itt ő egy kulcsvegyület a máj szempontjából. De mindenütt a szervezetben, ahol szabad gyökök keletkeznek, például az energiatermelő sejtszervecskéket, a mitokondriumokat már említettük, ők olyanok, mint egy veszélyes atomerőmű, egy csernobili atomerőmű a sejtjeid belsejében, mindenütt szabad gyökök össze-vissza. Na, a glutation az, aki felügyeli ezt a gyártási folyamatot, és biztosítja a terepet, mert ha nincsen elegendő glutation, és elszabadulnak ezek a szabadgyökök, károsodik a mitokondriumnak a szerkezete, nem lesz megfelelő a működése. Eredmény, fáradtság, fogyási nehézség. Tehát a glutation egy nagyon kulcsvegyület. Megnövelheted a mennyiségét a szervezetben úgy is, hogy veszel egy glutation tartalmú táplálékkiegészítőt. Korábban, illetve most is lehet biztos ilyet találni az interneten, hogy szájon keresztül nem lehet szedni, nem érdemes szedni ezt a vegyületet, mert nem szívódik fel, nem hasznosul megfelelően, de ezt már megcáfolták, tehát tud, hogy választhatsz ilyen táplálékkiegészítőt, de megemelheted úgyis a mennyiségét, hogy glicint és N-acetilciszteint szedsz. Ők az alkotóelemei, és azt találták, hogy így külön-külön bevéve őket is megemelkedik a glutation szint a szervezetben. Ezt azért emlegetem ennyire, mert például az élethosszat is arányosnak tartják a szervezet glutation mennyiségével. Tehát azok az emberek élnek tovább, akiknek magasabb a glutation szintje. Ennek ekkora jelentősége van. Valószínűleg azért is, mert a májunk is egy nagyon alapvető szerv abból a tekintetből, hogy ugye megszabaduljunk a méreganyagoktól, és egészségesek legyünk. Gyógynövényeket is használhatsz májregeneráció vagy májtámogatás céljából. A csalán, a borsmenta, aranyvesszőfű, mezei katánk juthat eszedbe. És hát itt is ideértem, hogy az idegrendszernek a támogatása itt is kötelező, tehát nem úszod meg, hiába szedsz kívülről dolgokat, nem könyvelheted el késznek a munkádat addig, amíg az idegrendszeri funkciókkal nem foglalkozol, amíg nem iktatsz be olyan szokásokat az életedbe, amik segítenek váltani a szimpatikus és paraszimpatikus idegrendszeri állapot között. Paraszimpatikus hatásra működik az emésztőrendszer. Jó, tehát foglaljuk össze, hogy fiziológiásan miért vagyunk mi nők érintettebbek az emésztőrendszeri panaszok kapcsán. Hát halmozottan hátrányos a helyzet, ugye a hormonháztartásunk miatt, mondtam, hogy ösztrogén, hát nekünk van belőle több, ott akkor az epével megint probléma lesz. Pajzsmirigy, nagyon sok nő érintett pajzsmirigy probléma tekintetében, sokkal több, mint férfi. Itt is van egy kapcsolat a stresszel, mert tudnod kell, hogy a pajzsmirigy ilyen egyensúlyi viszonyt ápol a mellékvesékkel. A mellékvesék felelősek azért, hogy kortizol termeljenek. Ő az a hormon, ami kiváltja a szervezetben a stressz reakciót. Hogyha te állandóan stresszben vagy, állandóan kortizolt termelsz, akkor előbb-utóbb lesz egy mellékvese kifáradásod, nem fog megfelelően működni a rendszer, és ez hatással lesz a pajzsmirigyed működésére is. Mert a két szerv egy szabályzó körön van, ugyanúgy a hipotalamusz, hipofízis szabályozza őket, és egyszerűen kimerül, kiég a rendszer. Ösztrogénről azért is kell külön még beszélni, mert vannak a környezetünkben olyan anyagok, amiknek szenoösztrogén hatása van. Tehát két okból is lehet problémád, és főleg 40 éves korod környékén és után az ösztrogén dominanciával, illetve az ösztrogén túlsúlyos hormonháztartással. Egyrészt gyorsabban csökken a szervezetedben a progeszteron mennyisége, mint az ösztrogéni, kor előre haladtával mindegyik csökken, ez teljesen normális, de a progeszteron gyorsabban. Tehát a kettő közti egyensúlyi viszony meg fog borulni. Ráadásul a környezetünk tele van a szennyező anyagokkal, ugye megint a májnak a fontossága, és olyan szennyező anyagok is vannak, amik ösztrogén hatást fejtenek ki a szervezetben. Ezeket hívjuk szenoösztrogéneknek. Tehát ugyanúgy hozzá kapcsolódnak az ösztrogén receptorokhoz, mint a te saját ösztrogéned. És ráadásul ezek az ösztrogének nagyon erős
ösztrogén hatást fejtenek ki. Mert hogy különböző ösztrogén típusú vegyeletek vannak, a szervezetben is van 3, másképpen hatnak a receptorokra. Na, ezek a szenoösztrogének durva ösztrogén hatást tudnak kiváltani, tehát nem a lájtosat kapod ráadásul, hanem a kifejezetten erőset ebből a vegyületből. Tehát ez is beboríthatja a májműködést, és az egész emésztőrendszernek a működését az epetermelésre gyakorolt hatásán keresztül. És hogy miért szenved a nőknek a pajzsmirigye, miért olyan gyakoriak a pajzsmirigy problémák, hát ez nagyon szorosan kapcsolódik a egyébként mindenkit, férfit és nőt is érintő jódhiány problémaköréhez. Igen ám, de mi a gyermekvállaláson keresztül sokkal inkább jódhiányosak leszünk még ebben az általános nagy jódhiányban is, mert ez egy külön téma lehetne, hogy mennyi az annyi jódból, és miért kapunk mi kevesebbet, úgy unblock, generál, férfiak és nők is egyaránt, de még ráadásul a gyermekvállalás egy nagyon jódigényes folyamat. A kisbabának a fejlődéséhez sok jódra lenne szükség. Honnan veszi el? Hát az édesanyjától. A szoptatás egy nagyon jódigényes folyamat. Nagyon-nagyon gyakori, hogy egy nőnek a gyermekvállalást, szülést követően alakul ki pajzsmirigy problémát, hanem az első gyerek után, akkor a második gyermek után. És nagyon jellemző, hogy ugye ezzel együtt társuló probléma az, hogy fogyási nehézség, tehát feljön a sok kiló, terhesség alatt kialakul közben egy pajzsmirigy alulműködés. Nem is feltétlenül égbe kiáltó módon, hogy a laboron is jelentkezzen, hogy itt vagyok, hanem úgy a háttérben szépen sokáig meg tud bújni ez a probléma. Az anyuka csak azt veszi észre, hogy hoppá, nem tudok lefogyni, valami mintha történt volna. Szülés előtt működtek azok a dolgok, amiket eddig ebben az ügyben tettem, most pedig már nem működik. Ami miatt még szenved a pajzsmirigyünk, és nagyon fontos kiemelni, az az alváshiány. Hányszor kényszerül egy édesanya arra, hogy beáldozza az alvását? Amíg kisgyerek van, ezzel nem tudunk mit csinálni, ez sajnos el kell fogadni, de utána is hányszor van, hogy az időhiány miatt azt mondod, hogy majd, ha a gyerekek elaludtak, majd kitakarítok, majd mosogatok, majd megcsinálom a munkámat, ami még maradt esetleg, és hogy el kell gondolkodni ezen, hogy vajon megéri-e. Hát nem éri meg. Például a pajzsmirigy szempontjából sem, mert hogy a pajzsmirigy működése is, mint nagyon sok minden, szinte minden a szervezetünkben, a cirkadián ritmusunkhoz igazodik. Ez az az időzítő rendszer a szervezetben, ami a nappalok és éjszakák váltakozásához időzít mindent, ami történik benned. Tehát nem ugyanúgy termelsz pajzsmirigy hormont nappal, mint este, és ez nagyon sok mindenre igaz a szervezetedben. Például a bélflórád is cirkadián ritmus szerint működik, nem ugyanazok a fajok, törzsek aktívak nappal, mint amik éjszaka. Úgyhogy ezt a rendszert nagyon tiszteletben kellene tartani, és nagyon-nagyon sokszor beáldozzuk az alvásunkat ilyen-olyan okból kifolyólag, nem tudva azt, hogy ennek mekkora jelentősége van. És hát, hogy miért mi nők vagyunk ezzel az idegrendszeri szabályzás felborulással annyira érintettek, ez egyszerűen adódik abból, hogy rengeteg teher nyomja a vállunkat, amiket ráadásul természetesnek, normálisnak, az élet vele járójának gondolunk. Tehát háztartás, anyaság, családfenntartás, ők így együtt, a szupermennek is sok lenne kategória. Mégis mi úgy tekintünk rá, hogy hát ez a normális, ez dobta a gép, igaz, hogy roskadozunk alatta, de úgy elfogadjuk. És nagyon sokszor kérdezem meg hozzám fordulóktól, hogy stresszes vagy, milyen a stressz szinted, hogyan jellemeznéd ebből a szempontból magad, és akkor hát én nem vagyok olyan ideges típus, úgy minden rendben van az életemben, párkapcsolat, anyagi helyzet, oké, de a rohanás, a belső feszültség, az aggodalom, esetleg az egészségi állapotod miatt, ezekkel hogy állsz? És akkor beszélgetünk, és kiderül, hogy igen, óriási nyomás van rajta. Ráadásul ezekből a feladatokból is adódóan egy folyamatos kudarcélmény, hiszen mindig azt éli meg, hogy valahol elbukok, valahol nem csillagos ötössel teljesítek, és ugye nők vagyunk, tehát ez már rögtön probléma. És ez a belső feszültség is egy stressz. Mert a probléma az idegrendszeri szabályzás szintjén az, hogy
nem az akut stressz, ami előfordul akkor, amikor veszekszel a főnököddel, vagy a férjeddel, vagy mit tudom én, hanem a krónikus stressz, ami folyamatosan jelen van, nem állítja le tökéletesen a működését az emésztőrendszernek, de folyamatosan negatív befolyással van rá, és ráadásul, mivel észesen veszed ezt a stressz hatást, nem is tudsz tenni ellene. Tehát fontos, az előadásnak egy fontos felismerést kell, hogy hozzon benned, hogy felismerd, hogy igen, stressz hatásnak vagyok kitéve, és ennek ilyen következménye is van, hogy emésztőrendszeri panasz. Ugye ez kifejezetten az én ügyfeleimet érintő probléma, a folyamatos belső feszültség, az állandó fogyókúra miatt. Mikor, mennyit ehetek, mit ehetek, miért nem csökken a súlyon, aki már belefut ebbe a anyagcsere egyensúly felborulásos problémába, úgy érzékelheti, mintha falba ütközne. Megfeszül, és mégse történik semmi, vagy csak nagyon kevés, és szorongással tölti el, hogy úristen, akkor most tényleg így kell, hogy éljem az életemet. Folyamatos kudarcélmény, ugye mindig az akaraterő hiányra vezetjük vissza azt, hogy nem működik egy fogyókúrás rendszer, tehát hogy nem vagyok képes elmenni a 8 óra munka, meg a háztartás, meg a minden után egy konditerembe, és ott széthajtani magam, az rögtön az akaraterő problémaköre, és nem gondolkodok azon, hogy vajon normális-e a stressz hatás, aminek ki vagyok téve, illetve az energiaszintem megfelelő-e ahhoz, hogy én kitegyem magam az edzésnek. Mert hogy az erőltetett sport is kortizol termeléssel jár. Tehát, hogyha te nem érzed úgy, hogy erre képes vagy, akkor nem az akarat erődet kell hibáztatni, sőt, ha stressz hatásnak teszed ki még ezen a területen is magad, az ellenet fog dolgozni. Mert a kortizol is vércukorszint emelkedéssel jár, inzulinszint emelkedéssel jár, tehát pont generálja azt a problémát, ami ellen dolgozni kellene. És akkor mi lenne a feladat? Mit lehetne csinálni így emésztőrendszer tekintetében, de az idegrendszeri szabályzás szintjén? Hát egy kicsit mi nők gondolkodjunk már másképp a feladatainkról. Érezzük már végre jól magunkat. Ez valahogy mindig kimarad a feladatok listájáról. Egy férfién tuti, hogy ott lesz olyan feladat, amitől jól érzem magam, illetve feladat lesz elmenni fotizni, meg feladat lesz találkozni a barátokkal. A mi listánkon meg ez nem fél rá, mert nincsen idő rá, mert rengeteg feladatom van. Mit veszítünk ezáltal? Hát azt veszítjük, hogy amikor jól érezzük magunkat, ezekben a szituációkban egy oxitocin nevű hormon is termelődik a szervezetben. Szülésről lehet ismerős, ott kevésbé kellemes élményként a mély összehúzódások kapcsán. Szoptatás megint a szülőszobához is kapcsolható tevékenység, ott is a babával való bőrkontakt hatására változik ki ez az oxitocin, és segíti a tejcsatornáknak az összehúzódását, a tejelválasztást. Nem véletlenül olyan szuper érzés szoptatni. Orgazmus, ugye az már megint egy kellemesebb tevékenység, de olyan fizikális kontaktoknál is, mint az ölelés, a simogatás, a puszi, gondold végig, hogy hányszor van lehetőséged ilyesmire, és keresd a lehetőséget, minden lehetőséget. De a baráti beszélgetés, a családi összejövetel, tehát az, hogy kapcsolódsz egy másik emberhez, oxitocin termeléssel jár. Nem véletlenül hívják a kötődés, meg a szeretet hormonjának is az oxitocint. De a zenehallgatás, a mozgás, és ha összekapcsolod, akkor már rögtön tánc lesz belőle. Vagy a masszázs, ugye ott megint ellazulás mellett van egy érintés, meg is vásárolhatod magadnak így ezt az oxitocint. És miért emelem ki? Hát azért, mert képzeld el, hogy rengeteg oxitocin receptort találtak az emésztőrendszerünkbe. És minden olyan történik oxitocin hatására az emésztőrendszerbe, ami a nyugalmi állapothoz köthető funkció. Tehát mondtam, hogy csökken a kiválasztás, a gyomorsaknak a kiválasztása, az emésztőenzimeknek a kiválasztása, az epének a kiválasztása, megváltozik a perisztaltika stressz hatásra. Jön az oxitocin, és akkor megcsinálja mindennek az ellenkezőjét. Tehát mintha ő szépen váltana itt a szimpatikus és paraszimpatikus idegrendszeri hatások között. És akkor ez a feladatunk hát nem csak, hanem sok minden egyebet is kell csinálni, de vidd magaddal ebből az előadásból ezt, hogy jól kell, hogy érezd magad, kell, hogy kezeld ezt a stresszt, mert itt az oxitocin szintjén tényleg látszik, hogy fiziológiásan milyen hatással van rád. Segíti az oxitocin a bélfalnak az integritását is. Ugye étenérzékenységet hoztam példaként, hogyha itt bekerülnek a vérkeringésbe a billáteresztés kapcsán oda nem való dolgok, akkor például étenérzékenység alakulhat ki belőle, de vigyük
vigyek egy kicsit tovább a gondolatot, hogy értsd a komolyságát ennek a dolognak. Autoimmunbetegségek, allergiás megbetegedések, és minden, ami az immunrendszerrel kapcsolatos, mert hogy itt kap egy terhelést az immunrendszered, egy folyamatos terhelés lehet ebből az állapotból, például a daganatos megbetegedéseknek is alapját képezheti egy bénáteresztés. Mert hogy a daganatos sejteket is az immunrendszerednek kellene, hogy levadászta. Tehát nagyon messzire visz ez a probléma, és az oxitocin egy segítség lehet ennek a problémának a megoldásában. Az oxitocin segít szabályozni az emésztőrendszerből érkező jelzések érzékelését, mert ez a bonyolult mondat, ez az EBS-re vonatkozik, az irritábilis bélszindrómában, szakad meg a jelzések érzékelése, tehát az idegrendszer és az emésztőrendszer közötti jelzéseknek a kapcsolata, ez az érzékeny kommunikációs rendszer bomlik meg, és ennek következtében mindenféle emésztőrendszeri panaszt képesek produkálni az érintettek, úgyhogy igazából elváltozás nincsen az emésztőrendszerben, tehát tényleg egy idegrendszer szintjén megbomló dologról van szó. Próbálgatják, hogy kívülről gyógyszerként adható ez oxitocin, de egyenlőre, amilyen tanulmányokba eddig belefutottam, nem nagyon működik. Tehát endogén módon megtermelve, akkor oda kerül, ahol arra szükség van, de a kívülről adják be, az másképp hasznosul. Tehát ezért is van óriási jelentősége annak, hogy hát egyszerűen csak érezzük már jól magunkat, például öleljük már meg egymást. Igaz? És akkor foglaljuk egy kicsit össze azt, hogy hogyan kell hozzáállni az emésztőrendszeri panaszoknak a megoldásához, tehát túl ugye a tüneti kezelésen és a limitáló étrendeken legyen első lépés az emésztőrendszeri regeneráció, azaz állítsuk elő az optimális működéshez szükséges körülményeket, a bélflóra optimális működéséhez szükséges körülményeket. Támogassuk már azt a gyomorsav termelést, hogyha az idegrendszeri szinten nem megy, akkor ígyunk például almaecetet, szedjünk betain hidroklorid tartalmú készítményt, ez gyomorsavvá alakul a gyomorban, vagy segítsük az epetermelést a megfelelő táplálkozással, táplálék kiegészítéssel, ugye a májmunkájáról beszéltünk, lehet epesókat táplálékkiegészítőként szedni, tehát hogyha nem megy belülről a rendszer, akkor kívülről támogassuk meg a megfelelő dolgokkal, és ne akadályozzuk a működését mondjuk egy gyomorsav csökkentővel. De ne felejtsük el, hogyha mélységében akarjuk megoldani a problémát, és nem akarunk örökre ilyen táplálékkiegészítésre szorulni, ami ráadásul azért is problémás, hogy a kívülről nem fogod tudni eldönteni, hogy pontosan mennyi gyomorsav pótlás kell neked ahhoz, hogy tökéletes legyen a fehérje emésztésed. Mi lesz az a mennyiség, ami segít elkerülni a bélfal áteresztést, ami talán a legnagyobb probléma, ami kialakulhat ezen a táptalajon, mert a puffadás az csak egy kellemetlenség, de ugye ha daganatos megbetegedés lesz belőle, az már egy igen nagy probléma. Tehát a paraszimpatikus idegrendszer támogatásának a szintjén is kell, hogy dolgozz. És ilyenekkel kell, hogy elinduljál, hogy pihenés szokássá alakítása. Legyen egy időpontod egy baráti beszélgetésre, amit nem mondhatsz meg. Legyen egy időpontod masszázsra. Keresd a szórakozás lehetőségét. Keresd a kellemes mozgásnak a lehetőségét, mert az is kikapcsol, feltölt téged, oxitocin termelésben segít téged. Kialakíthatsz, illetve kell, hogy kialakíts megfelelő légzési szokásokat. Nem kell nagyon bonyolult légző gyakorlatokat levadászni az internetről, már is mondom neked, orrodon be, orrodon ki, 4 másodpercig be, 6 másodpercig ki, és hasi légzés. Úgy tudod letesztelni, hogy nem a mellkasodba pihegsz, hogy a lengő bordáidra teszed a 2 kezedet, és figyeled, hogy ők megemelkednek-e, amikor levegőt veszel, akkor csinálod jól. A légzés egy ilyen váltó kapcsolóként működik a szimpatikus és paraszimpatikus idegrendszeri ág között. Ne csak akkor figyelj rá oda, amikor tudod, hogy ideges vagy, és most biztos stresszes vagyok, hanem alakíts ki gyakorlatot, szokást arra, hogy na, akkor én most 5 percig figyelem a légzésemet, mondjuk kávézás közben, vagy még a kávém elkészül, és akkor lehet nem 5 perc, hanem sokkal kevesebb, az is rendben van, csak legyenek meg ezek a kis morzsák, pillanatok, amikor te tudatosan erre figyelsz.
mert hogy folyamatosan stresszben vagyunk, ugye ezt beszéltük meg, hogy nem csak akkor, amikor észreveszed, és ez tudatosul. Táplálékkiegészítés, nem beszéltünk sokat, pedig nagyon sokat tudok beszélni a magnéziumról. Amikor stresszreakció alatt van a szervezeted, ha nem veszed észre, akkor is van egy izomfeszülés. Ahhoz, hogy ilyen izomfeszülést tudjon kialakítani a szervezeted, ami automatikusan megtörténik, ha akarod, ha nem, mert ugye a vegetatív idegrendszerről van szó, tehát őt nem irányítjuk tudatosan, akkor kiürül a magnézium a szervezetből, mert a magnézium izomlazító hatású. Nem tudsz úgy izom összehúzódást produkálni, hogy te közben magnéziummal vagy tele. Tehát a szervezeted stressz hatására üríti a magnéziumot, neked ezt pótolnod kell. Érzelmi stressz oldása. Illóolajok is kínálnak lehetőséget erre, és ezzel is élned kell, hiszen itt egy óriási nehéz feladatról van szó. Lehet nyilván terapeutához is járni, de vajon az állandó rohanásban és a terhek mellett mennyire van időnk erre? Próbáld meg illóolajokkal is támogatni magad. Szabadban töltött idő. Hát képzeld el, hogy az, hogy kimész, is egy váltókapcsoló a szimpatikus és paraszimpatikus idegrendszer között. Japánban, ahol divatja van az erdőfürdőzésnek, a Shinrin-yokunak, na ott divatja van annak is, hogy kutatások alapján dokumentálják azt, hogy milyen hatások játszódnak le. És hát küldtek ki természetbe cukorbetegséggel, magas vérnyomással küzdő alanyokat is, és egy 20 perc séta után mérték nekik ezeket a paramétereket, és változást tapasztaltak benne. Csökken a vérnyomás, csökken a vércukorszint, mind a kettő lehet szimpatikus idegrendszeri hatás, mert a szimpatikus idegrendszer arra gondoskodik, hogy megemelkedjen a vérnyomás, megemelkedjen a pulzus, megemelkedjen a légzésszám, a kortizol hormon is megemelkedik, és ő célnál rántja magával a vércukorszintet, és mögötte mindig az inzulinszintet is, és ezekben a paraméterekben mértek változást annak hatására, hogy te kimész a szabadba. Ráadásul immunrendszer működése is megváltozik, szimpatikus idegrendszeri hatása, csökken az immunrendszernek a működése, lesz egy ilyen kis immunrendszer elnyomás. Na ez, hogyha bekapcsol a paraszimpatikus idegrendszer, megszűnik. Tehát az erdőséta hatására azt is mérték, hogy a természetes ölősejteknek a mennyisége, amik az immunrendszerednek az alkotói, ezek a sejttípusok, tehát megemelkedik a számuk, ráadásul tartósan, tehát még egy hét múlva kezelést, úgymond kezelést követően is emelkedettebb számban vannak jelen ezek a sejtek a szervezetben. Miért jó ez? Hát ők csípik nyakon a daganatos sejteket. Tehát a szabadban töltött időnek az értékét nem szabad lebecsülni, keresni kell a lehetőséget, és szokásépítéssel kell magad rávenni arra, hogy kimenjél, mert hogy a napi normál tevékenységeid, a munkád, a szabadidődnek az eltöltése nem visznek ki automatikusan téged a szabadba. Eltelhetnek úgy napok, hogy nem vagy kint, és ennek befolyása van a cirkadián ritmusodra is, amiről szintén beszéltünk, hogy a pajzsmirigyed kapcsán is oda kell figyelned a szervezetednek az ilyen szintű időzítésére. Remélem hasznosnak találtad az előadást, és tudsz majd tovább dolgozni vele. Ha nem érzed azt, hogy egyedül is el tudsz indulni, akkor keresd bátran. Legyen szép napod!